Adolf Cukor Kelet-Magyarország szülöttje, és 15 éves koráig itt is élt. Ekkor döntötte el, hogy sok ezer honfitársával együtt ő is kivándorol Amerikába, és ott próbál szerencsét. 1891 tavaszán lépett partra New Yorkban, és szorgalmának köszönhetően néhány év alatt vagyonos ember lett belőle. Az új század hajnalán bekapcsolódott a showbizniszbe, és tőkéjét az új médium, a film fejlesztésébe fektette. Az elsők között volt, aki gyártással és forgalmazással is foglalkozott, de a legelső amerikai nagyjátékfilmet is ő forgatta. Cégével, a Paramount Film Stúdióval megalapítója lett Hollywoodnak, amely számára sorra fedezte fel az első sztárokat is. Korán felismerte a televíziózásban rejlő lehetőségeket, ugyanakkor kísérletezett a szélesvásznú technikával és a térhatású vetítéssel is. Filmjei sorra nyerték az Oscar-díjakat. Ő maga is megkapta az aranyszobrot páratlanul gazdag és sikeres életművéért. Kivételesen hosszú élete során sosem felejtette el szülőhazáját. Így, amíg tehette, rendszeresen hazalátogatott Magyarországra. Az NFI stúdió új műtermeinek egyike mostantól Adolf Cukor nevét viseli. William Fox, a Tokaji borvidék szülöttje, aki csecsemő korában került az Egyesült Államokba. New Yorkban nőtt fel, ahol kivételes üzletérzékét sikerrel kamatoztatva hamar a jövedelmezőnek ígérkező filmipar egyik kreatív irányítója lett. Mozihálózatot üzemeltetett, majd bekapcsolódott a filmforgalmazásba és gyártásba is. Létrehozta Fox Film nevű cégét, ami a legnagyobb gyártók egyike lett. Sorra fedezte fel a némafilm legnagyobb sztárjait, és tudatosan alakított ki körülöttük sztárkultuszt. Kiváló üzleti érzéke és a filmmarketinggel kapcsolatos ötletei komoly sikereket hoztak neki, ugyanakkor jelentős érdemeket szerzett a korai hangos filmgyártás és filmhíradó készítés terén is. A gazdasági világválság egyik kárvallottja lett, így az 1930-as évektől kivonult a szakmából, de a nevét továbbra is viselte, a 20th Century Fox, amely a filmtörténet egyik legfontosabb szereplője maradt, és amely évtizedeken át készítette a legnagyobb kassza sikereket. Noha Fox sosem tért vissza Magyarországra, mégis szívesen dolgozott együtt magyarokkal, akiket színészként, íróként vagy ötletemberként mindig szívesen látott stábjában. Az NFI stúdió új műtermeinek egyike mostantól William Fox nevét viseli. Banovics Tamás, a magyar filmtörténet sokoldalú, izgalmas, azonban mellőzött alakja 100 évvel ezelőtt született a fővárosban. Az elsők között volt, akik filmrendezői diplomát vehettek a kezükbe. Első filmjét 1956-ban politikai áthallások miatt betiltotta a cenzúra, ezért a későbbiekben többnyire rövid táncfilmeket készített, amelyek modern és sajátos vizuális világával egyre több elismerést szerzett. Filmdíszleteinek egyéni, letisztult és absztrakt hatású világára Cannes-ban is felfigyeltek, ahol technikai nagydíjjal jutalmazták látásmódját. Az elismerés itthon sem maradt el, hiszen számos alkotó kérte fel közös munkára. A 60-as évektől állandó munkatársa lett Jancsó Miklósnak. Az élethosszig tartó közös munka eredménye a magyar filmtörténet számos jelentős alkotása. Mások filmjeihez, valamint számos színházi és televíziós produkcióhoz is gyakran tervezett látványos és emlékezetes díszletet. Ő volt a Fóti stúdiókomplexum területén épült első szabadtéri díszlet megálmodója és tervezője is. Az NFI stúdió középkori várdíszlete mostantól Banovics Tamás nevét viseli. Nak Károly éppen 100 éve valósággal beleszületett a moziba, hiszen édesapja üzemeltette Berettyóújfalun a Városi Filmszínházat. Gyermekkori élményei hatására már a háború alatt a filmgyártásban dolgozott,
ahol a filmkészítés minden titkát elsajátította. Ennek köszönhette, hogy később minden idők egyik legsokoldalúbb alkotójává válhatott, aki képes volt a folyamatos megújulásra, és mindent tudott a kamera mögötti munkákról. Hosszú pályája során mindig biztos kézzel nyúlt a legkülönbözőbb műfajokhoz. Rendezett sikeres vígjátékot, lélektani drámát és csípős szatírát is. Beolvastam neki az igazságot. Én lefogadom, hogy megváltozik. Legtöbb alkotása a magyar filmtörténet remek művévé érett, és ezek közül sok a legnevesebb nemzetközi jelöléseket és díjakat is besöpörte. Hosszú és termékeny alkotói pályája elismeréséül csaknem valamennyi hazai díjjal megjutalmazták élete során. A magyar filmtörténet egyik legkiemelkedőbb és legnagyobb hatású rendezője volt, akinek keze alatt filmrendező generációk nevelkedtek, és akinek filmjeit minden korosztály ismeri Magyarországon. Az NFI Stúdió új műtermeinek egyike mostantól Mak Károly nevét viseli. Radványi Géza a felvidéki Kassa szülöttje volt, ahol polgári családban, klasszikus humán műveltségben nevelkedett. A filmhez az újságírói pályáról került át, Berlinben és Párizsban írt forgatókönyveket, majd hazatérve rendezni kezdett. Sorra készítette korának legszínvonalasabb drámáit. Ezek között volt olyan is, amelyet színesben forgatott. Filmjeinek jellegzetessége volt a humanizmus és a mély lélektani hitelesség, amelyből építkezve a háború után elkészítette az újjászülető magyar filmgyártás első remek művét. Balázs Bélával együtt ő alapozta meg a magyarországi filmművészeti képzést, és bár 1948-ban elhagyta az országot, hogy a francia, német és osztrák filmgyártás termékeny alkotója legyen, a fiatal magyar filmes tehetségek iránti érdeklődése sosem szűnt meg. Évtizedekkel ezelőtti gondolatai nem csak újra aktuálisak, de mottója is lehet az NFI Stúdió fejlesztésének. Szóval itt nagyon föl kell készülnünk arra, hogy a következő 50 évben hogy fogunk lépést tartani. De hogy látom itt a fiatalokat, az elmúlt 2 évben, amit most itt töltöttem, azt láttam, hogy nem kell félni, meg fogják találni az utat. Az NFI Stúdió új műtermeinek egyike mostantól Radványi Géza nevét viseli.